Szép jó reggelt kívánok! Augusztus 10-e, ha minden igaz, szombat van. A Magyarország-Finnország biciklitúra 11. napja következik. És itt vagyok Litvánia közepén. Ha minden jó megy, ma el is hagyom Litvániát, és Lettországba megyek tovább. És még egy dolog, itt aludtam egy autópálya vagy gyorsforgalmi út felüljáró alatt. Hajnalban volt valami nagy szél, meg valószínűleg eső is, de én átaludtam, így a nyomokból látom, hogy zuhé lehetett, illetve az előrejelzés is mondta, azért is választottam ezt a gyönyörű szép helyet. De az az előnye mindenképpen megvolt, hogy száraz maradtam, nem kellett foglalkozni a táborverés nyűgjeivel, legalábbis olyan mélységig, mint hogyha szabadba aludtam volna, főleg eső esetén. A füldugó meg csodákat tesz, tehát aludtam, mint a tej. Híd alatt fel se tűnt, hogy szemelkél még az eső. De hát így is úgy is elindultam volna. Aztán reménykedjünk a jó időben. Már csak azért is, hogy tudjak tölteni. És immár bicikliúton Litvánia negyedik legnagyobb és legnépesebb városa felé. Tőlem jobbra látszik, hogy milyen időjárás távozott innen. Balról tisztuló ég van. De talán lesz jó idő is. Régi biciklis infrastruktúra nyomai. Kár, hogy nem tartják egy kicsit épségben, mert hogy tök jó lenne. Meg úgy látom, piac készülődik. Az pedig ott pár kilométerre már Šiauliai, ott látszik a táblán balra. Tehát Šiauliai a település neve. Ugye erről beszéltem, hogy Litvánia negyedik legnagyobb és legnépesebb városa. Hát itt is azért fekvőrendőröket raktak a bringásoknak. Šiauliai. És éppen építik itt a bicikliutat, legalábbis remélem, nem mintha nekem számítana. És a környék látnivalói. Ez elég tág környék, ugyanis a határig egészen írja a látnivalókat. Ez pedig itt a város látnivalói. És a bicikliút épül, elég kultúrát lesz, úgy tűnik. Nagyvárosias hangulat kedvéért. Itt már az új bicikliút. Szovjet lakótelepek. És modern bevásárlóközpontok. IKEA, Elektromár, Jysk. Jaj, bicikliútnak megint vége. Ott van még egy Lidi is.
Ez pedig kis piacnak tűnik itt. Egyébként tegnap próbáltam látnivalókat keresni a neten. Már itt a városban hát nem igazán írt semmi olyan nevezetességet, amit meg kéne nézni. De nagyváros tartozéka a McDonald's is. Na és itt volt víz is, meg a városba több helyre írta egyébként a Navi, hogy van vízvételi lehetőség. Szóval teli vagyok vízzel. Egy kis reggeli ejtőzés is megvolt. És induljunk Riga felé. Ez pedig itt a sétáló utca. Ez szép. Szépen meg van csinálva. És még öltöző fülkék is vannak. Ez itt valami piacépület lehet. Jó sokan vannak. Kicsit kertvárosiasabb rész. Igen kellemes bicikliutakat is lehet találni még itt. Haladnak, haladnak. Ország többi részén is ez kéne. Nem bánnám, ezek csak riogató felhők maradnának. Volt már esőbe részem épp elég. Szóval ezen az úton kell mennem, ha nem akarok meglepetést. Mert hogy úgy néztem, hogy lennének földutak megint, 2 is, azon az úton, amin visz. Megint úgy, hogy egy ideig szépen aszfaltút, aztán hirtelen átvált a földút, kavicsos útba. Szóval itt meg a temetői piac. És már Riga a térképen, pontosabban a útjelzőtáblán. Szép kis motel, étterem az út mellett. Ott fut a gólya, szó szerint fut. Jó van, megnyugodott. A bicikliút, meg az útvonal tervem itt jobbra vitt volna el, de
Hát megszemléltem a térképet, hogy mit ígér, és egy ideig elvisz a sárgával jelölt út, de utána földútra vált egy jó hosszú szakaszon, aztán idővel úgyis visszahozna erre a főútra. Szóval úgy döntöttem, hogy nem megyek el arrafelé, és megint zuhogó eső a változatosság kedvéért. Ön se volt fölvenni a esőruhát, még jó, hogy a zseki rajtam volt már. Azért kaptam néhány biztató dudálást, meg integetést a szembejövőktől. Na hát, az az eső túl van rajtam, és erre viszonylag száraz úton lehet menni. Ez jó kis út, ezen 30 fölötti tempót tudok tolni. Nagy szágódásba csak az útépítések akadályoznak. Mondjuk itt is aztán hajtanom kell, hogy ne akadályozzam a forgalmat meg a szembejövőket. Eddig kellett a főúton jönni. Nem tudom mennyi volt. Azért érzésre egy 15 km biztos volt. 6 km van a leágazásig. Azt már bicikliúton teszem meg, és addig tervezte volna ugye avval a földutas résszel 24 km-re, tehát ugye Sacper kb. Az jó is lehet az a 15 km-es becslés. Azt azért hozzáteszem, hogy nem találtam alternatív aszfaltos utat, tehát ha a főúttól jobbra, ha balra térek el, mindenképpen valahol kellett volna azon a homokos sóderen menni. Hát az nem annyira gyerebe. Színes, tehenes körforgalom. Úgy néztem, nem úszom meg a földutazást. Lettországban egy földút viszál. Legalábbis a térképjelölés szerint nem néztem meg még a képet. Elég erős szél van ma. ...91 km lenne Riga, ha ezen a főúton mennék. Egyelőre úgy tűnik, hogy nem ezen fogok menni. Sorstárs. Az ellenkező irányba halad. Nagyon erős a szél. Azt kell, hogy mondjam. Még a végén fölborít a szél. Juhok. Ilyen szépen össze vannak ott rakva a fák tengerekbe. És itt van az a cirka 4 km, amilyen határon átvezet. Úgy néz ki a megfigyelésem, hogy ami fehérrel van jelölve a térképen út, az kavicsos ebben az országban. Az a szint.
az nem aszfaltozott út, véletlenül sem. Ami már sárga, még ha a leghalványabb sárga is, az aszfaltos. A traktor se régi szovjet traktor, mint a déli ország részbe. Rendezettebb is az ország. Egy kicsit. Azért itt lehetnének már aszfaltutak. Na csak hogy tisztában legyünk a elsőbbségi viszonyokkal. Ez a főút, amin haladok, de mindjárt letérek az alsóbbrendű útra. Azt meg kell mondanom, hogy a főúton jobb volt az útminőség, mint itt az alsóbbrendű úton, de szerencsére mindenhol jobb, mint ott a déli ország részben volt. Ebből valahogy kispórolták azt a homokot, meg nem is rakták olyan vastagon. Alatta meg keményebb a réteg, tehát jobban is lehet haladni rajta, nem süllyed meg a bringakerék. Hát ez egy kicsit kövesebb, ez jobban ráz, mint az előző, ott még haladni is lehetett valamennyire. És hát a határt se bonyolították túl a két ország között. Itt a határkő, ugye innentől lett ország. Itt megmutatja a másik oldalon, hogy Litvánia. Jó, megugatott, meg jött utánam most, hogy megálltam, meg fölkeltem, rászóltam határozottan, egyből meghunyászkodott. Szép kis kőépület lenne, ha nem rom lenne, és ott már aszfalt látszik. Ezt a határtól kb. Egy kilométerre találtam. Na, erre van aztán gólya bőven. Ameddig a szem ellát, gólya. Gólya, gólya, gólya. Még ott a birkák mögött is. Nagy fesztivál van, valami sportesemény lehet. Erre szerencsére a fehérre jelzett utak is aszfaltosak. Kivéve ott a határnál volt az a 1 kilométeres szakasz. Ez is olyan jelölési út a térképen. Olyan, mint a frissen lenne aszfaltozva. Bár ez így teljesen nem igaz, amit az előbb mondtam, mert arra felé volt másik út, ami szintén kavicsos volt, és fehér jelölésű volt, de legalább nem általános a dolog. Tökön-bökön magam. Ez meg most egy sárga út, tehát magasabb rendű. Erre ez is kavicsos. Cserébe legalább lehet rajta menni egyenlőre. Tisztára, mint egy vadnyugati film. Porzik az út a lovas után. Lehet valami nemzeti ünnep van, hogy föl van lobogózva az autó. És ez egy bicikliseknek is kijelölt útvonal. A tábla szerint. Márhogy ez ilyen valami útvonal valahonnan valahova.
Van is valami neve a térképen, csak nem értem. Ezzel kényeztetik itt a bicikliseket. Azért megnyugodtam, hogy nem mind a 18 kilométeren kellett ezen a kavicsos úton menni. Talán 3-4-et jöttem, azon mindjárt megnézem. Igen, kb. 3 kilométer lehetett, amit kavicson jöttem. Jó, kilazított, kirázott, kimasszírozott. Most már nincs rá szükség. Most egy kis sebességet tudok nyerni az aszfalton. Azt hiszem, korai volt az öröm. Igen, rövid szakasz volt. Aszfaltos, az is hagyott erősen kívánni valót maga után. Hát sebességet ott se lehetett elérni. Nem tudom, mit jelent ez a tábla, de remélem azt, hogy aszfaltba folytatódik innentől kezdve. Már hogy most már talán 9 kilométer óta jövök ezen a kavicsoson, és igen unalmas. Na szóval aszfalt van innentől, talán nem lesz már kavics. Ugyanitt is lehet még kerülgetni a foltokat, kátyukat, vagy hát lyukakat, de azért jobban lehet haladni. Vagyok róla meggyőződve, hogy annak a mezőnek így hullámoznia kéne ott. Hát elég nagy eső volt mostanában. Szedtem pár szem almát. Legalább a kis gyümölcsbevitel is meg lesz. Itt egy tavacska. Szegény tavacska, nem is olyan kicsi. Egyébként jó nagy szántóföldek. Ez az aszfalt, ez még biztos szovjet aszfalt, azért vörös. Csak néhol megpecselték. És meglepő módon bicikliút. Ez még lehet, hogy felüdülés is lesz ezután az aszfalt után. Megint egy tó mellett jövök. Csak nem látszik. Aha, na most. Se kicsi, és a szél mindjárt elfúj. Na hát, ez egy kicsit városiasabb rész már. Az út is jobb minőségű. Jelentem a vasúti átkelőbe, sikerült elraknyolnom a trájkkal. Fölborultam, mint a büdös bogár. Volt ilyen szlalom beszűkítés, csak nem fértem át a trájkkal. Aztán másodiknál próbáltam kikerülni ott, ahol volt ilyen kitaposott nyom, csak hát az egyik oldalon mélyebben volt a talaj. Szóval pont ugyanilyen szlalomozósba sikerült, illetve hát azt kikerülendő a fűbe, mert én nem fértem át rajta.
Szép nagy park a város közepén. Azt még nem is mondtam, hogy Jelgavában vagyok. Ott a felület inverzbe. És itt majdnem azt mondtam, hogy Dunaparton, de ez a Driksa folyó, ahol vagyok. Hát szépen meg van csinálva. Itt a város közepén ez a sziget. Ez pedig a Lielupe folyó. Ott a másik oldalon is egy túrázó. Itt pedig a Lielupe partján valami nagy palota. Úgy tűnik. Látom, komoly viharok voltak, tényleg komoly viharok lehettek erre, mert rengeteg fa van kidőlve mindenfelé. Upsi. Lecava folyó. Megint jó kis kavicsos út. Természetesen ez a bicikliút, vagy bicikli útvonal ki volt jelölve. És hát lehetne a főúton is menni, de ott meg ugye baromi nagy a forgalom. Sok autó, száguldoznak. Aztán erre is azért jön egy-kettő. Letteknél a forgalom nyugisabb, nem száguldoznak annyira az autósok. Nem csak ilyen földúton, hanem kint a aszfaltutakon is nyugisabban megy a forgalom, hasonló a lengyelhez. És türelmesebbek is a sofőrök, nem akarnak mindenáron megelőzni. Szépen beállnak az ember mögé és kivárják a lehetőséget, amikor el tudnak menni. Itt van ez a kis bicikliút. Itt van a jelzőtábla. Egyszer csak egy keskeny bicikliútra kellett kanyarodni. Tényleg nagyon keskeny, kb. A szalagkorláton belül az út mellett vezetett el, és rávezetett erre a felüljáróra.
Na hát, ez a főút lenne, ahol kéne egyébként jönni, ha nem mennék le azokra az alsóbbrendű utakra. És itt a jel, hogy merre kell menni. Ott az autóút. Meglepetésszerűen változnak az utak minőségei, most egy kilométer, kicsit többet ilyen szipi-szupi vadi új bicikli úton megyek. Remélem már lassan kiérek ezekből a földutakból, mert kezd sok lenni. Aszfalt! Megint aszfalton! Hihetetlen! Sen közeledem Rigához. Szép modern lakótelep. Főút meg tőlem valahol balra. Találtam egy tavat. Van neki kavicsos parkolója. Hát nem olyan jó, mint a lengyeleknél volt. De azért egy éjszakára jó lesz.